Na oké. Szóval, kb. Egy hónapja sincs szerintem, hogy végigtoltam ugye az Alan Wake első részének a remasterjét, ugye 13 éves a játék, és körülbelül 3 éve volt ez a remaster kiadás, szerintem kurva jó volt egyébként. Az eredeti ez nem volt szerencsém, de így a remasterrel kezdtem, ami sokkal szebb, meg jobb. Meg szépen vitte a PlayStation is. Itt van a második rész. Hát, vannak elvárásaim, mert eléggé next gen cucc. Szeretem a stílust, meglátjuk, hogy mit tud. Végig kell játszani. Fuck yeah! Jó, akkor ezt elolvastuk, igen, itt leírják ugye, hogy összeoperálhatják a végbelünket a szánkkal egy másik emberrel, mint Kyle-nak a South Parkban, jó. Ugye itt is ezt írták le, hogy beleegyezünk, hogy nem egyeztünk bele. Hoppá. Na nézzük, azt mondja, brightness-re biztos, hogy tolok. Hát... legyen 70. Milyen azt... Valahol láttam, hogy magyar nyelven streamelték, de lefogadom, hogy az csak PC-n verzióban van. Hát... felirat mehet. Na és akkor itt quality vagy performance, ugye 60 fps vagy 30, hát... én most azt mondom, hogy legyen quality, mert kíváncsiak, hogy mennyire néz ki jól a cucc. Mehetünk. Options. Tutorial mehet, Senzi, hát tolunk el és egy 65-öt. Jó, azt mondja aim sensitivity, hát arra is kéne azért valami 60-at. Aztán meglátjuk, hogy muzsikál a cucc. Hát vibri az szerintem nem kell. Aim assist, hát meglátjuk, hogy mennyire durva. Single tap for quick turn, adaptive triggers. Hát ja, ugye DualSense használja. Megnézzük, hogy mit tud. Elmentette, jó. Cosmetics, az mi a lófasz? Jó lesz a piroska. Ja, és itt a pre-order extra, igen, tehát van egy fegyverskin ajándékba. De nekem az a falintás jobban tetszik. Story normal hard. Hát én egy sztorival kiegyezek most. Az első rész a játéknak nem mondanám, hogy nagyon nehéz volt, de hát olyan szó-szó. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way.
This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. Igen, ugye az első résznek az lett a vége, ugye Ellent beszippantotta a gonosz erő. Cserébe, hogy a nője megmeneküljön. Nem mondott, hogy odaadja az irányítást, az meg is odaadta. Mi ez az állat? Ez egy... Ki ez a disznóember? Medve disznóember, jó. Igen, ezt tudjuk, hogy lehet körbenézni egy TPS játékba. Egyébként már most kurva jól néz ki a cucc. Szenzi egész gyors a 30 FPS-hez képest, hogy ráállítottam. Hoppá! Hát ez nem néz ki szarul. Hát az ember elég szarul néz ki, de a grafika az... Fú. Ebből mi lesz, bazd meg? Oda nézzük ő, hogy néz ki. Azt a kurva. Merre kell menni? Van valami röfögő hang, már ráz a hideg komolyan. Most kezdődött csak a buli. Vázog, itt suttog valaki. Azt hiszem, jó fele megyek. Mi a szar folyik itt, bazd meg? De várj, ugye nem jöttem vissza a vízhez, ahonnan indultam, bazd meg. Hát dehogy nem. Nem lehet futni? Nem. Jó, kezdődik, már tévedek, bazd meg. Na itt kéne elvileg oda fölmenni, a nő ott, vagy nő, hát mit tudom én, ki ott volt fönn. Valami zseblámpával, errefele. Mi a szar az? A kurva nénikédet. Azért jó, hogy az első 3 percben már bejöttek, bázd meg! A kurva szar. Na jó van, bazd meg. Ha itt ilyen jumpscare-ek lesznek... Nem vettem be a szívgyógyszert. Azt a kurva.
Ez egy fejhallgatóval rohadt para. Na jó, akkor tudunk futni E3-mal, oké. Hát csak azt szeretném tudni, mi folyik így gyöngyösöm. Mi a szar? Rohadjál meg! Ó, bad. Na azt olvastam, hogy ugye ez egy inkább horror irányba ment el ez a játék, az első meg inkább pszichothrillerbe. De már most érzem, hogy ez itt nem gyengén ment el horror irányba. Mi a szar? Hát ez már eddig vetekszik a Resident Evil-lel, bazd meg, de mi az ott? Jó fele megyek? Az első részben is ugye ezek a villanyoszlopok jelentették a menedéket a sötét erő elől. Ez egy autó. Szia, uram! Szerintem maradjatok ott, jó? Mert... Paz. Mi ez az elbaszott szar? Fú, bazd meg! Valakik megzavarták őket a húsfeldolgozásba, vagy a disznóvágás közben. Boom, baby. Itt az egy is itt kezdődött volna. How are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just work stuff. Hú, ez lesz az FBI-os nő. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers! I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Jó tippeltem. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. It can't
be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Here we are. Cauldron Lake. Time to get to work. Na, újra Cauldron Lake. Az első rész helyszíne. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy? Eaten by a bear? I'll check out that map. Return one, invitation. Na, akkor megérkeztünk Cauldron Lake-be. Egy gusztusos bevezetővel, ahol kibeleztek egy élő faszit, aki a pucéra végigmászatták velünk a vízparttól. Úgyhogy volt benne 2 jumpscare, amit már most beszartam. Úgyhogy zseniális. A néni most egy térképet szeretne megnézni, ezzel az autóval érkeztünk, és hiányolja a rendőrt, akinek fogadnia kellett volna minket, akinek ott a verdája. És az arcát nem tudom ennek megnézni. Mindig elfordul vele egy... Aha. Na, hol van? Ott van. Fények a nő ruháján beteg. Map displays key locations. Aha, jó. Tehát akkor map... I think I hear someone. Could be our deputy. I can go take a look. Make a map. Azt mondja, ez a inventory. Akkor ez a zseblámpa. Hát ez nem map. Azt mondja, hogy a crime scene-re kellene tartanunk. Na, megyek, jövök. Hey, over here. Hey there. Hello, eh? Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson? Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, Those damn feds gonna show up, Mulligan. The federal agent's right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Ezt mondja, a kollégám nem a legélesebb kés a fiókban. They didn't hear me, did they? Éppen beszólt, hogy hol vannak a fasz FBI-osok. Aha, itt már lehet opcionálisan kétféle beszélgetést indítani. Azt mondja, I could use a briefing, rám férne egy eligazítás, vagy van-e szemtanú? Na, akkor igazíts el. What can you tell us about the crime scene? Tell them about the heart. I was getting Ó, about the heart, akkor ez az a kibelezett faszi. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, but you know. Ez ugye bizonyos szervek a testén kívül helyezkednek el, aminek valójában belül kellene lenni. Hát ez nagyon részletes a leírás, köszönjük. Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Mention the city folk. It's pretty suspicious. Azt mondja, pár gyűjtment szemtanú van. Right, Thornton? Városi népség. But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago.
Visszavitte őket a sheriff a városba. Na, megnézzük a hullát. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Hey, Mulligan, tell him I'm here waiting. I'll show him around. They got it, Thornton. No, milyen kedvesen beenged minket a lyukon a kerítésen keresztül. A General Store-ba kell találkoznunk a deputy-val. Are they gone? These fucking out-of-towners. We can handle this ourselves if they just stay the hell out of it. All of them. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. Access the case board inside the mind place. A caseboardot, tehát az ügy leírást elérhetjük a mind place, nem tudom, ez a mind place. Itt milyen gombot mutat, ezért nem értem. Ja, jó, a The mind touchpad. place. My version of the mind palace technique. To sift through clues and work the case. Building the mind place again for each case. Using each field office as a model in my head. Wow. Na akkor most a nőnek Facts are on the az board. elméjében vagyunk, és ez egy ilyen ügy összesítő helyszín, és most már rájöttem legalább, hogy swipe-olni kell a touchpadot a DualSense-en, mert ugye nem vagyok már hozzászokva, mostanában nem volt PS5 játék a kezem alatt. Úgyhogy, ja, és akkor itt lenni, gondolom itt kell majd gyűjteni bizonyítékokat, meg mindenféle Everything you cuccost. know about the previous murders. Az előző gyilkosságokról lévő cuccok. Caseboard is a mental technique that allows Saga to analyze clues. Jó, tehát akkor itt lehet analizálni a nyomokat, és előrébb jutni a nyomozásban. Goals 2. Azt mondja, hogy ezzel tudunk zoomolni. Ja, itt valami vízi hullát magyaráz. Now free to navigate the caseboard or leaving. Oké. Áldozatok. All victims reported missing. 2010-ben tűnt el mindenki. Véletlenül se pont, amikor az LMV 1 volt. Nincs más összefüggés. Azt mondja, ez egy fogorvos, szúrt sebek, fölpuffadva. Andy Davis, tanár, fölpuffadva. Nagy mákasi seb. Ez meg egy bolt tulajdonos, szív. Eltávolítva, fura tetkók. Összes hulla fel van püffedve. Ja, szív kivágva. Ja, a lábakon meg a csuklókon seb. Cauldron Lake Murders. Ja, szóval ugye minket az hívtak ide az FBI-tól, mert ugye sorozatgyilkosságok történnek, és hát ugye ezt kellene megoldani. És akkor ez itt a Mind Place, ahol ugye lehet... Aha, és itt van a map. Szóval minden a Mind Place-be lesz. Caseboard map, és mi van még itt? Gondolom majd később bővülnek itt a cuccok. És akkor ez itt mi? A map. Amíg a mappet megnézem.
hogy mit mutat ez a cucc. Hát ez egy szép nagy map, Cauldron Lake. Itt vagyunk, vagyis hát most éppen a fejünkbe vagyunk, de itt vagyunk, parking lot. Ja, itt érkeztünk meg kocsival, és ugye itt azt mondja, rental, hogy lehet itt zoomolni? Rental cabin. General Store, ide kéne mennünk. Aha. Murder site, itt a gyilkos. És itt vannak a feladatok, azt mondja, get to the crime scene. Jó. Na, akkor swipe. I see you're already hard at work, Anderson. Close to cracking it? We're just getting started. Aha, Let's szóval head a down the Mind hill to Place nem crime pauzolja ezzel a játékot, fasza. Okay, Na, megnézem milyen kilátású. Ott a Cauldron Lake. sky. Kolléga durcás futást már engedi használni. És miért arra mész te pöcs? Gondolom ez az Hey ösvény. Casey, you putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Real funny, Anderson. Faszi végülis ránk passzolta az ügynek a vezetését, és elvileg neki kellene, úgyhogy ő megkérdezte, hogy mi alá akar lépni nyugdíjba. Itt viszont találtam valami cuccot. Bright Falls Own Virtual Baking Champ. Szakács verseny, hát zseniális. És akkor mi van még itt? Hike Day, Chaos at Cauldron Lake. Rampage at the Rental Cabins, Unidentified Man Attacks, okay. Ismeretlen ember megtámadta a táborozókat éjszaka a Rental Cabinoknál. Missing Doberman, oké. Okay. Az a neve kutyának egy kávéba, hát ez zseniális. Na. Akkor ezt megtaláltuk, ez már gondolom eleve már easter egg, mert el kellett volna sétálni mellette. Gyanútlanul. Ja, a Rental Cabin, igen. Lángos Maci azt mondja, ne gyújts tüzet az erdőbe. Hát az erdőtűz rossz. Only you can prevent forest fires. Stairs are out. You okay to jump down? I'm not that old. Azt mondja, ne szóljában nem vagyok olyan öreg, hogy nem tudna leugrani, jó? Mirror Peak, ez ismerős, ugye? Igen, itt voltunk az első részben. Az ikonikus kilátó. Jövök, papesz. Camping grounds.
Nem tudom, Not mennyire a bad place to akarják get murdered. If getting back to nature is your thing. open worldre fogni a dolgokat, de az első rész azért viszonylag lineáris volt. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. Egy kis eső. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. Itt lesz a zsaró. De kurva jól néz ki, basszus. Na itt a rendőr bácsi, akihez jöttünk, ugye megmutatja a hullát. Itt az elhagyatott General Store. Közben kicsit gyönyörködünk az environmentben. Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service. Hello, me. Ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. Azt mondja, hulla a bolt mögött van. So, FBI, huh? That's so cool. De lehet ide menni? Hunting down psycho serial killers and shootouts with the mob. You forgot the UFO cover-ups. What? Those are real? You guys hiring? Hát nem erre kellett volna jönni, de azért most már benézek ide. Itt volt egy collectible. Izgalmas lesz ez a zseblámpás sztori, már látom. Suspicious activity spotted, filled to the moment of the Osh's footprints. Ez a erdei megfigyelő napló. A vadászokat láttak éjszaka, vagy hallottak. Ott egy laza mosoda. Ott mentem be, ugye? Aha. Az nem nyílik, jó? Ezek van itt minden. Camping grill. Poroltó, benzines kanna. Kösz a vásárlást. Na, hol vagytok? Ott, oké. Jövök. Ne nézd, Jock, mert bepörgök. Na szóval így kell kinézni egy PlayStation 5 játéknak. Igaz, hogy 3 éve jelent meg a PlayStation 5, de azért lassan utolérik magukat. Hoppá, hoppá, hoppá. We found him on the table. And we didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Okay. Na, megvan a Let's hulla. start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? Ezzel a bácsival jöttünk ugye a Step játék one. elején. Examine the corpse. Le van kötözve itt a piknikasztalra. Úristen, very big. Body is positioned on the table. Ritualistic.
Van egy kulcsfontosságú fényképünk, unlockoltuk, és a caseboardra fel kéne tenni a Mind Place-en. Aha, azt mondja, allow Saga to see active clues, the key image can be selected with X and placed on. Jó. Another body Okay. turns up just as we arrive in town. Coincidence? Ja, tehát mi nem ezért a gyilkosságért jöttünk, hanem a többiért, csak most pont közben történt ez is. Zseniális. So need to see if this is linked to killing, ja, vagy ezt összefüggésbe hozható a többi gyilkossággal. Kirakunk egy képet, akkor ez egy új nyomozási szálat indít el. És a kép feltesz egy új kérdést. Objectives are viewable, the case... Ja, azt tudjuk, hogy a gólok ugye itt vannak, most ez, hogy a helyszínt kéne átvizsgálni, jó? Jó. És itt meg gyorsba lehet váltani, oké. De most várja, volt itt a többi lófasz. De hát itt volt az előbb a többi. Tudsz a falon, nem? Find evidence. Ja, hogy akkor most jó. Tehát többivel nem foglalkozunk, hanem az új gyilkossággal indítunk, oké? Okay. Fúj! Azt mondja, hogy tudunk nyomokat gyűjteni. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Ja, kezé nyomozgatós. Aha. Itt meg a kiszerelt szíve. The killer left the heart right next to the body. Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. Mivel tetted fel ezt a képet? Ja, oké. Gondolom akkor ide. Aha. Szívecske. Spaniferre volt lekötve. Oké. Okay. Heart removed from chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind. More clues to work with. So, this makes 4 murders that we know about. 4 gyilkosság eddig, passzol az összes, csak itt hátrahagyták a szívet meg a spanifert. Clues have resolved the open question and unlock deduction is the advanced. Hogy haladunk előre a nyomozásban, új kérdések jönnek, és új bizonyítékokat kell hozzá csatolni. Most ott a victim killer, oké. Okay. Crime scene nyomozás továbbra is. Tudjunk meg többet az áldozatról, tudjunk meg többet a gyilkosról. Hát mondjuk a gyilkos nem tudjuk, hogy kicsoda. Jó. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues.
Azt mondja, hogy több nyom kell. Ez itt a General Store-nak a hátulja, ugye onnan jöttünk. Ott láttam valami cuccot még. De itt is van, aha. Large amount of blood on the table. The victim died here. Itt halt meg a tag. Nagyon véres az asztal, jó. Multiple people were here. Multiple killers? Kurva sok lábnyom. Ez a killerhez megy, ja. Ez meg a victimhez. Na. Doesn't look right. Hát tiszta vér minden, akkor ez most miért nem adom egy baszki? Jó, akkor menjen ide. Prints indicating multiple killers. Quite the party. Ja, hát igen, több gyilkos van, mert rengeteg lábnyom. Két gyilkosság, előre eltervezett. Ja. Did they plan for the murder to happen here? Itt is van valami cucc. Az mi? Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Ja, ez egy tripod, akkor itt videóztak is. Someone was drinking beer. They spent time here, waiting. Itt várakoztak, söröztek. For later. Jó, hogy nem engedi azonnal. Aha. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. Now, I haven't heard a word about him since. Well, until now. Na ne basszál, hogy ez a Nightingale. Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. Csak leesett neki, hogy mi is FBI-sok vagyunk, meg a Nightingale is FBI-s volt. Hát ugye 13 éve az elemvék első részénél ugye ő volt, aki üldözött minket. Ja. Ez egyre érdekesebb. Robert Nightingale is. 13 éve látták utoljára, hát igen. Ez mehet a victimhez. Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13... Zseniális. Hát mondjuk annyira már nem hasonlít ahhoz a Nightingalehez, aki a kicsit öregebb, meg dagadtabb. Hát itt még mindig izé van. Investigate. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Check something out. De mi? Aha. Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an investigation. Nice talking to you, too. Aha, szóval itt nem nagyon akarnak beengedni a Lake House-ba, az nem gyenge ez a kis kerítés. Na mit őriznek itt, vazd meg az amerikai államtitkot? Azt nyomhatott Sister, vazd meg. Jó, hát akkor itt nem nyertünk hangszórót. Megnézem, hogy erre mi a
tosz van. Csak ott pofáznak benn. Piknik area, jó. Ez a rendőr csávó beszopta, hogy UFO-kat után is nyomozunk, jó? Anderson. Hey, let's get back to work over here, can we? Locked. They really don't want people coming in here. Ja, ez jól be van kerítve. Azt mondja, menjek vissza. Hát megyek, bazd meg, de közben nyomozni kéne, ő csipók. Hát nincs itt lófasz se. Welcome back, Anderson. Te flagma. Jó, ez nem beszélget velünk, ez viszont igen. So you knew our victim. Well, I didn't recognize him in his current Ez a szemlékről mintázott figura. Aha. Never worked any cases together. Kicsit Max After his Payne. partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here, I bet there's more to that story. but no happy ending. Szóval azt mondja, hogy a Nightingale megzakkant, piás volt, és mindenféle paranoiája lett. Hát, mint tudjuk, hogy mi történt itt 13 évvel ezelőtt. Nightingale went missing 13 years ago, 2010. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. I think that's everything. For now, at least. Mm-hmm. Anything clicking yet? Not sure. Need to think about it. Oké. Van a Mind Place-be cuccunk, azt mondja. Hát igen, went off the deep end FBI file-t, és kisrúgták az FBI-tól. Aha. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. Hogy van? A krákogja They előcsi. planned for the murder to happen here, passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Profiling. Get into the subject's head. See what they saw. Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. You can use profiling inside Saga's mind, place to get inside the heads. Tud profilozni, és be tudunk menni az áldozatok, meg a gyilkosoknak a tudatába. Using our intuition, Saga can discover new clues. Szóval a profiling közben tud új nyomokat találni, mert a megérzéseit használhatja Saga. Missing person, ritual murder. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Gyilkosság előtt érkezett a tóhoz. Nightingale was chosen as the victim. Why?
Flick the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. A Nightingale, a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Szóval a szága kitalálta, hogy rituális gyilkosság, és a Nightingale csak valami eszköznek használták. Came from Cauldron Lake, jó. Profiling. This mug always cheers me up. Not the worst mom. Nem a legrosszabb mutáció. Jó. Gondoltam, hogy unlock lesz itt még pár cucc ebbe a helységbe, és hát a Mind Place van itt kép is. If only the rest of the Bureau knew what a softy Casey is. Miss you, kiddo. Szága gyereke. Gyanítom, hogy még lesz szerepe a játékba. Mom may be gone, but whenever I read this, I feel like she's still here. Mutárja meghalt, és ezt ő írta, ezt a levelet. Nem leszel tökéletes, de biztos, hogy fantasztikus leszel. Oké. Ez egy cuki tévénéző sarok, jó. Na vissza a játékba, oké. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Well, okay. Well, I'll just wait here. Persze, nyugodtan legyél, várjál itt, addig ő beszélgessé ezzel a Nightingale-el, épp itt tépózba pihen. Jó, megyünk a tóhoz. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Mm-hmm. Lots of questions. Lots of answers for us to find. Which is Little Cauldron Lake, ja. Igen, szóval azon törpölnek, hogy mit keresett pucéran itt a csávó. De ezek ott várták, ott kapták el, és nem tudták befejezni a rituálét, mert megzavarták őket a szemtanúk. Az mi fa, bazd meg? Azt akkor... Na. Jó. Már megyünk. Ez milyen fotófal? A witch with no heart. A strange echo of owl murder. It's a witch with no heart. Oké. Itt van valamilyen fánál, vagy ez... Aha.
Azt mondja, az elzárt utat vizsgáljuk meg, de itt vannak lábnyomok, nem? Aha. Hoppá, hoppá. There's a piece of paper on the ground. Ott egy papper. Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. Mezitlábas lábnyomok. Azt mondja, hogy innen érkezhetett. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. It's for us. The text is about us. Hoppá. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the the words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept, even if they knew it would end up hurting them? Someone's been watching us. Playing a sick game with us. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. És megjelentek megint a manuscript page-ek. És ezt is elraktározzuk a Mindplace-be. Az első részben is ugye a manuscriptekből tudtuk megjósolni a jövőt. És itt is ugye kiszúrtuk, hogy azon a papíron írógéppel le volt írva, hogy Nightingale-nek itt lesz a hullája, úgymond. A lábnyom. Trail has gone cold. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Ja, a tó felől jöhetett, csak nem érti, hogy a lábnyomai nem stimmelnek. Okay. És itt a manuszkript. Ja, és úgy írja, mint a rólunk, tehát mint hogyha egy sztorit mesélne el. Az áldozat egy volt közülük, FBI Special Agent Robert Nightingale, 13 éve eltűnt. Hirtelen felbukkant, azért, hogy megölhessék brutálisan az érkezése napján. Az első oldal, amit találtak, ez a doksi, nem az utolsó, hát igen, ezt tudjuk. Az első lépés le a terrifying mélységekbe, Secret Roots-re, zseniális. Lesznek bajok. Megint lehet profilozni. Ha? The page. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. Zseniális. És egy újabb caseboard. Nightingale something hidden. Nightingale valamit rejtegetett magában. Found all I can here. Time to properly examine the body.
See what I can find inside. Hullavizsgálat következik. Need to get the body back to... Ja, vissza kell vinni a városba a hullát kivizsgálásra. Ez jó pofa, ezt tetszik, ez a nyomozós dét, hogy ezt így le kell vezetnünk itt a storyline-t. De már most rengeteg cucc van, mi lesz itt, hova fér ki még több? Itt vége a falnak. Na mindegy. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Aha. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Gyanakszik rá, hogy valami van a hulla belsejébe, és le kell vitetnünk a boncterembe. És akkor most már megyünk. Te miért futsz? Whoever wrote that page made sure it read like a story. Igen. Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find more. I believe it. But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative. To do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? Are we characters or the audience? Witnesses to their design? All the above? It's all about control. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. Hát Szágának felkeltette az érdeklődését a horror story, úgyhogy kíváncsian várja a következő fejezetet. Hoppá, ott van valami cucc. Miért lehet ide felmászni? I'll look around. See you in a bit. Take your time. Hoppá. Hát mi ez a házikó itt? Szellemek lögdösik a zsarogáter, zseniális. Tehát van valami cucc, nem? Ez csak szemét? Hát mi ez itt te? Ez valami kukkolópont. Gear. Ez ammó volt? Mi is told me today that family is moving away, that sucks, haven't heard her like he has the point anymore, she has the parents. Egy Bright Falls-ból diszidáló családnak a sztoria. Ja, hogy az innen kukkolta azt a nagy házat a tónál. Ez olyan paparazzinak a helye, vagy mi a Is tosz? that a kid's lunchbox? Ja, ez uzsi doboz. An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. Ellen is watching over us. Hát közbazd meg. Igen, ugye Ellen, aki ugye beszippantotta a gonosz erő az első rész végi. Manuscript fragments can be used to upgrade weapons. Manuscript fragmentsel lehet fegyvereket upgrade-elni. Ja, aha, mert hogy ez ilyen katalógus-szerű cucc. Azt mondja, again and again, hold the fire button to activate auto fire. Szóval 18 ilyen cuccal lehet autofire-t venni, azt mondja, a tárméret 50% plusz 12-je. Land 2 headshots in quick succession. Ez dupla headshot. Jó. Szerintem én kezdem mondjuk ezzel. Ja, hogy nekem 1 van és 12. Aha. És ez hol volt?
Ja, itt az upgrade cucc. És mi a terv azzal a viszkivel? Jó, menjünk vissza. Oké. De egyébként cumi, mert ide se lett volna kötelező feljönni. És akkor még ott van az a ház. Miért van olyan kibaszott érzésem, hogy így jumpscare-t fogunk kapni a pofánkba? Ja. Ráadásul ez a boszorkánynak a kunyhója, bazd meg. Vigyázz, mert a szelleme még mindig itt lehet. Hát kösz, nagyon jó. És ki a fasz nyitogatja az ablakot? Hoppá. Aha. Ez egy aranyos kis boszorkányház. Egy fassa jó kötél. Nem mondod, hogy itt semmivel nem lehet interaktálni. Ott is megy tovább ez a függőhíd. Did you know this entire area is inside a caldera? This whole mountain used to be an active volcano. Imagine the force it took to carve this crater out of the earth. Calderas are pretty rare, so be sure to take it in. So, essentially, we're standing in the gaping maw of hell. You got it. I used to love geology when I was in school. I helped Logan build a great baking soda volcano for her science fair. Cheating on a science fair? That's almost a crime, Anderson. I'm not gonna say no to quality time with a volcano. I mean, my daughter. Ja. Welcome back, Anderson. Megint szemrehány a paraszt. Jó, hát közben akkor visszaértünk. Fények a fáknál, zseniális. Kötös párás cucc a talajnál, ott a hulla. Közben magyarázta a néni, hogy egy régi vulkán belsejébe mászkálunk. Ez a Barbrady őrmester, ez se legelyes a kés tényleg a fiókban. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Deer Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Na, kaptunk egy shortcut keyt. Thanks. Take the car back to Bright. Jó, akkor kocsikáznunk Let's kell get the car, vissza. drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Jó, akkor elmegyünk a shortcut fele, mert a kedves kollégánk ma hisztériázik, hogy ő kávézni akar. A nő azt mondta, hogy felajánlja, hogy ő fog boncolni, mert a boncolós tag az egy hétig nincs közelben. Na, ez adta kulcsot. Azt hittem, hogy ez a kaputelefonos cucchoz tartozik, de mindegy. Ez most ilyenkor be kéne csukni, vagy ez mi? Jaja. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Ez egy gyilkosságon kívül, ez egy szép város. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome.
Azt mondja, menjünk majd el túrázni valamikor. Hát most nem azt csináljátok? Az ott mi a szar? Micsoda rádiótorony, kérem. I'm gonna go check something out. Be right back. Got it. Ti nem lehet bemenni. Hopp, ott viszont van valami cucc. A lunchbox again. Hopp, megint lunchbox. Who's leaving these out here? Egy kis fragment. And all this together, hero have a heroic day. Valaki ezt itt hagyja nekünk segítségképpen. Mert ugye benne vannak ezek a fragmentek, amivel lehet upgrade-elni. Jó tudni, hogy ezeket így kell majd összekukázni. Station. Van itt minden, bazd meg. Ilyen antenna, olyan antenna, jó. Társunk az már tükörül. Jövök. Lefutlak, genyó. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod? For a camera? To record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. I'll be back in a second. Roger. Most ez nem jön? Nem erre kell jönni? The Federal Bureau of Control? That's a new one. Toxic volcanic gas, huh? The FBC is an obscure branch. Only shows up for unusual cases. Well, what's so unusual about volcanic gas? Beats me. Azért volt lezárva ott az út, mert hogy itt ilyen mérges vulkáni gázok terjengenek, zseniális. Most csak azért se arra mentem, amerre a fószer. Erre visszaértünk, ott a kocsi. Here we are. Kíváncsi leszek, hogy Let's drive back to kocsikázhatunk-e. town and meet the sheriff at the diner. Vagy csak egy loading screennel utazunk. Ugye az első részben ott kocsikáztunk. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. És... Bright Falls. Az mi a büdös szar ez a két fogkrém tubus ember? I'll park there anyway. I want to walk to the diner. Kurva jól Get néz a ki. feel for the town. Nagyon jól néz ki. És ez full game engine. Ez nem cinematic. Figyeld, így átadja az irányítás, képernyő semmit nem The változik. diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Bright Falls, Washington. És NPC-kkel tele van minden, és az ott mi a büdös szar? Az ott mi? De kurva jól néz ki, hát hogy néz már ki, úristen? Just how much coffee have you had today, Charlie? Don't know, don't care. Ez olyan, mint a South Parkból a gennyes tus. Not enough. That's all. És hol van a redvás szendvics, bazd meg? Enough coffee. Oh, that's rich, bittersweet nectar. Get in it, coffee world.
Aha, szóval ezek az Oh Dear Dinert reklámozzák ezek a pöcsök, és kicsit bekávézott a csávó. Ez kibaszott jó. Hát, ja, hogy ez most egy ilyen kávés termosz akar lenni? Hát nekem mondjuk nem ez jutott róla eszembe. Azt mondja, te is önkényelmetlenül vagy mindig. I don't know what you're talking about. I'm in hell. Swamp Ass City. Change of topic, please. Ez itt, jó, hogy te kávéfőző van, ezek ilyen kávét akarnak osztogatni, ilyen, hogy hívják ezeket, nem hostess, hanem mit tudom én. Mi a helyzet, néni? Azon a csikon néztel ki, bazd meg. The thrills never end and the coffee never stops pouring. Now it's 10% off all your coffee-themed purchases from the gift shop. Get your thermoses ready for winter. I could use a thermos right now. Drink too much. Whew. You and me both, brother. Kicsit túlságosan bekávéztak itt az NPC-k. Hát ez zseniális, bazd meg. Hát ez hülye, bazd meg. Na jó, akkor... Igen, ez az Oh Dear-es rendezvény, ez akkor is volt, amikor ugye 13 éve ellennel voltunk itt. Jó, ezek itt tekecsülik a táblát. Na mi van, fölrakod, vagy... Vagy mi a lófasz? Jó. Ahogy nem tudom, hogy merre kell menni, azt mondja, itt van a temetkezés is. Szalmabála. Ez itt karatézik tovább a termoszember, gennyestus. Jó fele megyek? Ja, most a Diner, ott az Oh Dear, oda megyünk. Többi NPC-vel nem lehet beszélni. Kösz fassa minden. Let me guess. The FBI. Welcome to Bright Falls. It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Itt a Breaker Sheriff. Nice to meet you, Sheriff. Vett nekünk kávét. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Opa. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. We've looked through the case files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Sure. But it's slowed down ever since Cauldron Lake was fenced off. Let me guess. Missing person cases spiked around 2010. The fence was built just after. Yeah, that's exactly right. You can go ahead, Anderson. We'll be here. És a szokásos Oh Dear Diner. Still feel like I'm gonna be sick. Come on, Ed. Have some pie. It'll take your mind off things. Igen, ott van jobbra hátul a budi, és ott ültek a rockeregerek, meg ott az a zenegép. Exactly why I hate small towns. Keep it down, Ed. You know how touchy these rural types can be. Ezek domálnak? Ja, szerintem ők voltak a izék, szemtanúk, aha. How can you be so calm? Corpses are part of the job. Can't dwell on it too much. Ez volt törzshelye a két rocker fosszernek. Out of order. Poor thing can only take so much of the same song being played now.
Ha beszart, mert mindig ugyanez a zene ment rajta. Igen, itt a konyha, ott egy hamburger. Itt ülnek a csávók, de hol van a pincér? Ajaj, ott lesz valami. Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? Ők a szebb tanúk. What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. Na ez is író, ráadásul bűnögyi, bazd meg. Research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake getting some details. Perfectly legal. Ellen Wake-ről ír könyvet, oké. So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree, cult of the tree." Oh, and then we found them. The whole thing was terrifying. That's all. Na nézzük. Profilozni akar. A Bookers. The Bookers were at Cauldron Lake. Why? Miért voltak itt? To hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with the murder. They were telling the truth. The cult of the tree. What are the Bookers telling me? Found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree back, Tammy. Finder's keeper is Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. Na, akkor a Tammy az sumákol, bassza meg. Az talált egy nyakláncot, ami ugye bizonyíték lesz. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Okay. Told you not to keep that thing, Tammy. Na, megvan a nyaklánc. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Közben megjött a pincércsajok. Like we'd even dream of missing dear Fez. Oh God. Saga Anderson. As I live and breathe. I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl?
She drowned. Your daughter. That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Hú, bazd meg, ez egyre kezd elbaszódni. All the time. No. You're mistaking me for someone else. Azt mondja, csaj pincér, hogy elvesztettük a kislányunkat, és hogy mi van velük azóta. Megkérdezi, hogy honnan tudja, hogy van kislányunk. És azt mondja, biztos azért tagadjuk le, hogy ismerjük, mert hogy trauma, és hogy akarjuk nyomni magunkba. Hát ez kezdődik az elbaszottság, jó? Oké, jó. Aha, most már megyünk boncolni. A cult murdering a man is pretty extreme. Why didn't you tell the police what you saw? We did. We told those two idiot deputies. They didn't listen. And they wanted to throw Ed and I in jail for that murder. You know, Bright Falls is just Alabama with bigger trees. This is my case now, and no one is throwing you in jail. If you need anything else, just come to me. Got it. Ez, hogy olyan, mint Alabama, csak nagyobb fák vannak. Magyarul itt mindenki paraszt. Na és akkor ugye ez volt itt az indulásunk az Alan Wake-ben. Ez a hátsó rész. Ide vannak az elbaszott agancsos cuccok. Jó, mondjuk ugye Deer. Hey there, Mr. Deer. Church Deer. You remind me of a dream I had. Ugye ez a helyi nevezetesség, itt a szarvas, az mi a lófasz? Teamwork makes the dream work. Caps. Vagy copy. Map. Ja, aha, mert eddig nem volt Bright Falls mappünk, aha, csak a kisebbik. Az exit egy kicsit blokkolva van. I need a tool to get this open. Ehhez kell valami, kinyissuk, fasza. És a budi, az ominózus budi. Wash your hands. Slippery when wet, jó. Nincs lófasz, sincs. It's not opening. Employees only. Innen kukkolt a néni szemből, ugye, amikor ellennel jöttünk be. Na, akkor vissza a sheriffhez, ugye? Ja. So, Rose, help me out. How do you think we know each other? We all know each other around here. It's been a while, but I never forget a face. Or a coffee order. Guess I just have one of those faces. Seen anything out of the ordinary in town lately? Suspicious people in deer masks? No one's suspicious. But soon enough, there'll be lots of happy people wearing deer masks for Deerfest. Practically everyone will be wearing one. Good to know. Na ez fasza, mert a Deerfesten mindenki ilyen idióta szarvasos állaszba dzsal, és ugye a szektások is abba gyilkoltak. Úgyhogy a személyleírás ilyenkor mindenkire illik. Na,
Megittad a buzi kávédat? Let's go. Álltunk a hullaházba. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Gyilkos szekta, fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. D&D, bazd meg. Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Szóval a Rose zakkant szerintük. Itt a sheriff iroda. Hey, boss. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Jó van, Beavis and Butthead behozta a hullát, kösz. Mutasd az utat, sheriff. Oh, this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need? Hát igen, itt már jártunk. We appreciate the support, Sheriff. Itt is jártunk. Hey! So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem, though. Our only coroner rotates between a few other towns, and he's away this week, but you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Ezt mondja, hogy közös hullaházuk van a temetkezési vállalkozóval. És komolyan nekem kell világítanom? Ne basszá. Hoppá. Ez itt nyitva volt. Mondjuk ez nincs. Mindenhez kulcs kell, baszki. Na jó, akkor menjünk lefele. Mi ez zene? Ki ez a nő? Mi folyik gyöngyösöl? Mi a fasz? Húzd ki magad. És akkor olyan lámpa nélkül, és így kéne egy mászkálni. Mi a fasz? Hát cseréljétek már ki nagyon csöveket, bazd meg, na. Ide kell bemenni? Nem. Ilyen türelmesen megvártak. Az egy lift volt, jó? Okay. Let's take a look at our patient. Gumikesztyű tartó. Na nézzük csak. Let's start with the external inspection before performing the internal examination. Külső vizsgálattal kezdjük a hullát. Van itt mindenki. Azt a kurva. Ja. What was the cause of death? What other clues can the body give me? There's writing on here. Rá van írva valami a szívre. Writing? How'd they manage that? Hát ez az, hogy a faszba. The body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. Hogy a picsába került ez vízbe post-mortem, amikor ott feküdt az asztalra spaniferezve. This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. Van rajta valami zavaros tetkó. Defensive wounds. He put up a fight. Ellenkezett.
Aha. They did leave something inside his chest. Na, valami van benne. De mi a lófasz? Time to see what Nightingale's body can tell us. Something visible inside. Azt mondja, valami látszik. Valami látszik a hulla belsőjében. Kíváncsi leszek, mi van benne most már. Rituális szöveg. Doesn't make sense. Chest wound is cause of death, but the corpse is bloated, waterlogged. Doesn't add up. Ja, vízi hullaként van felpüffedve, de mégis a melkasi sebtől halt meg. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it there? Ja, hogy ezekből is kell ügyet csinálni, aha. Another message. Hoppá, hoppá. Több falat is használ, aha. Ja, és itt van az eredeti, jó. Book has described multiple attackers wearing deer masks, chanting and tearing into the guy with knives. Ja. Ez türelmetlen, vagy mi a fasz? We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. I need to know more about the Code of the Tree if I'm going to shut them down. A nyaklánc. A bíró, hogy bedurcázik. A szága. Deer mask. Nope. Aha. Yeah. Sheriff Station Undiscovered Map. Ja, hogy ez ekkor ez a térkép, aha. És ezzel kezdtük, és most ezt kaptuk meg. És miért nem mutatja, hogy hol vagyunk? Ja, mert ahol most vagyunk, az Undiscovered. Aha. Wellness Center, Manor. Valhalla Nursing Home. Hú, bazd meg. Itt nagy bajok lesznek.
Eddig egy picit ilyen interaktív film feelingem van. Hoppá. Gumikesztyűt húzhattál volna, utána ne uzsonna ezzel. It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. Azok az ellenvékes manuszkriptek lennének? Hoppá. No, wait! Na ne bassz meg. Sheriff? What the hell? Ne. Pont elkiabáltam, hogy nyugis volt eddig. Bazd meg. Didn't see her. Could not see into bright light. Hello, man. A felpüffett, kibelezett vízihulla egész aktívan mocorog. Visszajön, nincs fegyver. Get into the light. Try to stay in the light to avoid being detected by enemies. Hát akkor ez megmaradt az első részből. Ott van a faszkalap. Most ugye elvileg nincsen fegyverünk. És a fénytől fényig kéne menni. Nem lát a fénybe az Dagi. De várjál. Safe havens will restore some of your health if you leave or attack from safe haven while in combat it will become temporary. Aha. Go. Lehet, hogy meghaltam. This is not how the story goes. While knocked to the ground, use dodge to avoid. Jó. Ezt lehet skippelni, faszra. Most azt nem tudom, hogy most hova repült a fegyverünk, meg... Ha ott van a fasz. De akkor meg kell várni, még ott bemegy oda. Itt a fegyver, ugye? Na ez már zsír. Ó, bazd meg. És ugye itt megint kezd az elbaszódott rész jönni, hogy most nem tudjuk, hogy igazából mi történik a valóságban, meg mi a képzeletben. És end of chapter van.
És jönnek a fasz a copyright-os zenék, és majd megint megbasz a YouTube, nem baj. De kurva jó zenéje volt az egynek is. Na, az előbb az adaptív triggerrel lőttem, kurva jó. Kurva jó. Most elmondó vagyok, hogy lehet, hogy már ez ennyi volt. Vagy még menjünk tovább? Nem tudom, most egy chaptert lementett. Megyünk tovább. He didn't have a heart. Még egy picit. But he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that out if we're gonna do anything about it. Somehow we need to make sense of this. Na, szóval a kibelezett, kivágott szívű hulla, vízi hulla megtámadott mindenkit, szétbaszta a berendezést, és ott, ha jól látom, akkor kinyírta az elzsarut, és rálőttem, és eltűnt a gecibe. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. És sheriff is ugye eltűnt. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. There's one of the pages on the floor. The heart is gone too. Did the fucker take it with him? Eltűnt a szíve is. Breaker dropped one before he disappeared. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. Találjuk ki, merre ment a Nightingale, mármint a hullája. Merre távozott a hulla. És az nem zavar senkit, hogy itt meghalt a rendőr, vagy na mindegy. If you are stuck or unsure how to proceed, don't forget to check the mind place. Egyébként, ja, a mind place-t meg kéne amúgy is nézni. Mert hogy... Nightingale attacked us. Ez zseniális. A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation. This is the case we must solve. Okay. We're dealing with an organized group of killers. The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting.
Cat of the Tree, aki az ügy mögött áll. Ők azok. I need to know more about the Code of the Tree if I'm going to shut them down. Hát itt van motyó rendesen. Cat symbols, azt mondja victim's body. Ezek a tetkók. Doesn't look right. Yes. Think, Saga. Steer masks. Doesn't make sense. Oké. És akkor az Alex Casey lunchbox. Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message. De az előbb én ezeket már leraktam, nem? Vagy a többi ügynél is le lehet tenni ugyanazt a... Aha. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale, gone missing here 13 years ago. Now he had suddenly turned up, only to be murdered in a brutal ritual on the very day of their arrival. And then there was the page. This page, the first page that they had found, not the last. The first step down into terrifying depths. Secret truths trembling beyond the threshold. Reading the words, these words, felt like a message. Was a message. Someone knew they were here. What they were doing. Someone playing a game with them. Leading them on. An invitation. How could they not accept? The sheer audacity of this impossible mystery presented to them. Even if they knew it would end up hurting them. Saga was back at Cauldron Lake. He was there too, Nightingale. Was, but wasn't a taken, a creature of darkness. He was beyond her reach, where some other strange reality, the dark place, merged with ours. This place and the dark place, a tarp thrown over top, drowning everything beneath it, a flood of darkness, soaking into everything, spoiling it, rotting it. The page called this area an overlap. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult, required precise steps, a ritual. Saga would learn how. Stop the monster before he killed again. Her job, he'd be inside, waiting for her.
Fasza. Akkor ez már megint az jövő jósolgatós manuszkript, ugye? Úgyhogy azt mondja, hogy szága, vagyis mi egy rituálén keresztül fogjuk tudni elérni a gonosz erőt és kiiktatni. Rádió, ilyen is van, bazd meg. És forog a kazetta a rádióban. Jó, itt most mit kell nézni? Figure out where, jó. Találjuk ki, merre ment a Nightingale-nek a hullája. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a taken. Hát, ja, de az LMV-k is egy taken. Before anyone else gets hurt. Okay. Csak Nightingale. Jó, hát elvileg a Cauldron Lake fele ment a hulla, úgyhogy most követnünk kell a hullát vissza a Cauldron Lake-hez. Ja, bent van egy hulla. De meg itt is van. Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. We'll do what we can, man. Hát egész nyugodtan fogadják, hogy itt van egy széttrancsírozott rendőr, meg ott benn is, de mindegy. Ez minden nap előfordul. But that's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. How could he do anything? He's dead. Ki ne találjátok, hogy mi írtuk ki őket, vazd meg. Ja, a sheriff meg ugye felszívódott. They're a fine pair. Azt mondja, szép páros. Adventure Tours Television. Mi a szar? Oh no, a bear. Help. Kicsit nagyobb beleéléssel, öreg. Azt a kurva miatt. Did somebody call for a tour guide? Oh wow. Koskela Brothers Adventure Tours. Unforgettable tour experiences at affordable prices. That's right. I'm Ilmo Koskela, voted best coffee roaster / tour guide by Coffee World magazine. And I'm here to give you the tour of a lifetime. Ez zseniális. I've heard the government has seized and restricted access to many local nature attractions. That is true, Janko. Many local attractions have recently become fenced off by the government. And that's why at Koskela Brothers Adventure Tours we say, fuck the government. We have bolt cutters. Ezt hülye, bazd meg. And we'll take you anywhere. Azt mondja, anywhere. Ez mekkora troll, bazd meg. Elderwood National Park. Fishing in the crystal clear waters of Bright Falls Dam. Bird watching at majestic Mirror Peak. Az egy madár. The tour of a lifetime is just one phone call away. Book now to get a 9% discount on this limited edition Oh Dear Diner coffee thermos. Ó, itt van az gennyes tus. Hát ezek hülyék, bazd meg. Azt mondja, hogy ezek ilyen idegenvezetők, és akkor reklámozzák magukat. Azt mondják, hogy a kormány sajnos lekerített egy csomó látványosságot a turista útvonalakon, de ezért van nekünk drótvágónk. Bassza meg a kormányt. Ez kurva jó volt. Na akkor ez most itt a sheriff iroda. Ott ül egy ember. Turkálunk egyet a szekrényben, nem baj.
Gear. De mi ez? Na mindegy. Hopp. Hello, öcsi. Monitorodon nem nagyon látom, hogy mit oké, hogy vakon írsz, de na jó, mindegy. Ja, itt a fő portarész. Csöcs. Itt lootolgatunk. Telefont vegyétek már fel. Are you gonna let me speak to them or not? Just a moment, ma'am. Someone will be Kill the Joe, make some mo. Mi a fasz? Nincs kávé a gépbe. Chat, I hate to break it to you, but I need to face careful of growing a beard. Ha szakálolajhoz kell egy szakállat is növeszteni. Oké. Okay. I know Marco's beard was too soft. Ja, Marco milyen szakálolajat használ. Lucy, ja. System is friendly reminders about not having personal packages delivered to the station. I've gone ahead from here on out if you see fit. Ja, hát más levelét nem szabad kinyitni. Mindenki mossa el a kávés bögrét, jó? Kicsit troll info volt inkább, komolyabb nem. Ez meg valami ügyvéd, itt pampogott, jó? Itt mi van? Ó, igen, ez ismerős környék. How many times do we have to do this, Walter? Huh? I'm at my wit's end with you. Ez mit ad elő? Mindegy. Do you think I like throwing you in jail every other day? No, I don't. Do you have any idea how much paperwork you're causing me? What's a lot? Le a fosva a fal. Something bad's going down. I can feel it. Let me out. Jó, ebben mondjuk igazad van. Még ki a faszom ez? Jó. You can sit here and stew for a while. Think about your life choices, buddy. Is it really worth this? Elég sok vendégük van itt a rendőrségen, itt a karickákban, azt nézem. Jó, koccoljunk innen a francba. Itt is van budi. Mi a fasz? I know one of you is stealing the... Valaki lopja a budi papírt. Számolom őket. Egész tekercs hiányzik minden nap. Theft is taken serious. Komolyan vesztük a lopást. Ez egy sheriff station. Az Isten áldja meg. One of these days I'm going to catch you red-handed and you better believe you're getting thrown at what disgrace you are. Disgrace you are. What kind of not counts toilet paper? Ki ez a barom, aki WC papír tekercséget számolgat? Sounds like you got túl sok időd van. Ez mekkora gecik. Levelezgetnek a budival. Jó. Akkor még itt nem voltunk. I can't force it open. Nem is leszünk. Várjál, mit kell csinálni? Track Nightingale, jó. Hát akkor szerintem le kell lépni innen a picsába. Erre. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. ASAP.
Jó, most jött rá, hogy erősítést sem ártana kérni. The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree. But it's our best lead. I'm gonna take a quick look around. Meet you back at the car. See you in a bit. Hova tűnt a faszi? És hol van a kár? Á, kurva jól néz ki. Hogy csövezik itt, ez nem mindegy. Olyan jelölés van, mint az a fülbevaló, nem? Aha. Ez egy villanyóra, vagy? Ja, ez az, ja. Ja, várjál, kár, az autónk az ott lent van a főutcán, úgyhogy akkor itt kellett nagyobb sétát tenni. Jöjj, a seriffel gyalog jöttünk föl ide. És arra mentünk körbe. Hát az NPC-k egy kicsit passzívak. Happy Harvest. Csöves. Ez is rendőr, bazd meg. Te aktívan menedzseli a... Kösz. Az útlezárást. Tuzen hardware. Pucolja az ablakot, jó? Itt a rádió. Igen, ez a rádiós fószer, ez ugye bent volt az első részben is, most nem tudom, hogy ez ugyanaz-e. Ez itt tekecsüli a kerítést, jó. Közlekedési lámpa egy ilyen faluba vaz meg. Ez mit csövezik itt? Ez fölállmászkál egy helybe. Úgy néz ki, mint valami perverz NDK turista vaz meg, ilyen pedofil. És előre-hátra lépked, nem mer rálépni az ebrára. A barom arcú. Na jó. Itt mindenhol rendőrautók. Hát te mit csinálsz? Itt mindenki hülye, bazd meg, ez is mit csinál? Mercedo won't roll over on the issues. Ja, ez meg ilyen kampány, geci, jó? Polgármester választás lesz. Ez a rendőrség udvara. Ismerős környék, igen. Na jó, visszamegyek a Verdához szerintem, ott van.
Át a rakpart az úszik. De jó, itt vagyok már. Check out the town, Anderson? Just getting my bearings. Ready to go? Waiting on you. Na, azt mondja autó. Rinse and repeat. Clock out, get a beer. Or maybe 3. Hát lehet, hogy ebben nem lesz Grand Theft autózás. I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer. Hoppá, hoppá. Alan Wake. Coming out. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Haha. The same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. Hoppá, hoppá. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. Szóval ez a szekta az Alan Wake-et akarja visszahozni, mert hogy ő a példaképük, és az ő könyve alapján végzik a gyilkosságokat. Jó. És visszajöttünk a gyilkosság helyszínére. Return to the heart. The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. És visszajöttünk a Cauldron Lake-i részhez, ugye itt találták a hullát. Oda nézze, naplemente, bazd meg. De ugye már most a Nightingale-t keressük alapvetően. Track, Cauldron Lake, follow Nightingale's trail, look around the crime scene. És vissza kell menni megint a gyilkosság helyszínére is. Great. This area is supposed to be close to the public. Hoppá, hoppá. Civil autó. Gyilkossági helyszínen civil autó. Fasza. Ezek már akar indulni. Na, gyerekek, akkor én azt mondom, hogy most első nekifutásra egy 2 óra 14 perc, ez így pont elég volt. Itt elég lightos a játék, még felvezeti a sztorit. Volt egy-két jumpscare, meg egy-két akció, meg egy pici lövés, meg megmutatta a DualSense, hogy mit tud. Most már kezd érdekelni a sztorit, tehát kurva jó, megmondom őszintén. Eddig ilyen interaktív, ilyen kriminek tűnik, de... Ó, itt van Deacon St. John is, Days Gone. De érdekel. Kíváncsi leszek, hogy mennyire lesz akciódus. Nem is figyeltem a motort, jó. Na, úgyhogy akkor itt nem tudom, lehet-e menteni. Azt mondja, hogy nem. Úgyhogy folytatjuk.